Két megyünk még. Hogy így valami. Láthatják a minőségét. Nem nincs. Hát a választási időben, amikor volt ez a Marosék ellen az a... De most Marosi ellen megint volt valami jól zsuzsó, hogy valami nagy nyilvánosság. Ugye, mint a másik sráccal, hogy most igazoltam le neki az egész éveset, az éveset, hanem akkor szép az ahhoz. Most mindjárt végig érte, jövőre is érte. Lehet, hogy egy ilyen sérülés, egy mikor szakadások. Ha már ennyire elmúlt, én csinálom. Jegelőre van? Azért 3 Látom, szó versenyben fog. És mi a lényeg az eredmény? És enni szárnyal. Honnan kezdeni szárnyal. Igazán sikeres erővel előtt. Pont már két. Milyen érdekes, a hozzáállás milyen érdekes. Akit meg kéne mondani, hogy még ülünk, egy tőlem már megcsinálta, mint a követőjük meg. Még tőlük csinál. Ott basszom tudtál csinálni. Látos azért a Azért nézem, mégis mondom, ez is könyök. És miért nézegettél oda? Rohagyjál! Eddig miért nem néz? Szép vágok fel! 15 éves még. 15 éves. Arról régen nagyobb. Ez fújkálod.